Ahogyan az információk, úgy mi is bejártuk az országot. Mentünk a Flavin termékek az őssejtszaporító kapszula híre után. Így jutottunk el Fonyódra Mimi mamához, aki a távolság miatt egy éve már saját laptopja segítségével tartja a kapcsolatot az egri bázissal, és saját oldalán keresztül kommunikál mindazokkal, akik őt keresik meg kérdéseikkel, és nyitottak a táplálékkiegészítők felé. Mimi mama valamikor szőlőt művelt, bort készített, igazán ki és felhasználta saját testi erejét, sőt, egyik alkalommal és éppen nem kerti munka közben megemelte magát. Sérült a gerinc, jöttek a fájdalmak, de ez már a múlté. Most már mennyi? Márciusban elmúlt egy éve, tehát másfél éve én már az Olympiket szedem, és azelőtt pedig évekig a Flavin hét italt ittam rendszeresen és kitartóan, és az immunrendszeremet nagyon rendbe rakta, és ez az Olympik, ez pedig én azt mondom, hogy egy csoda. Én hittem benne, és én ma is hiszek, hogy a Flavin hét nagyon sok mindent segít az ember szervezetébe, amit más táplálékkal nem tudunk bevinni, mert olyan mennyiségű gyümölcsöt és egyéb dolgokat nem tudunk elfogyasztani, amihez azáltal hozzájutunk. És így a szervezetünk tulajdonképpen fölfrissül, és ez nagyon jó az immunrendszerünknek. Én ezt éreztem már évek óta. De ahogy az Olympik megjelent, attól kezdve én azt fogyasztottam, és hát én ezt mindenkinek tudnám nagyon ajánlani, hogy ezt fogyassza, mert ez a szervezetet fölfrissíti, a szerveket rendbe hozza, és ezáltal az embernek a közérzete, a kedélyállapota mindene sokkal jobb, mint előtte volt. Voltak-e olyan konkrét tünetek, a saját szervezetedet nyilván megismerted, ahol úgy érezted, hogy muszáj is lenne változtatni? Igen, hát természetesen, amikor a gerincsérülésem volt, mert volt 2005-ben egy gerincsérülésem, elcsúszott fél centivel a két csigolyám, és akkor nagyobb kínját álltam ki, 3 hét szanatórium, stb. És az se hozott annyira helyre, csak éppen, hogy hát fenntartottam már az állapotot, de nagyon meg voltam rémülve, mert azt mondták, hogy se ne emeljek, se ne hajoljak, és hát itt van ez a kis házacskám, amit hát azért rendbe kell tenni, és akkor komolyan gondolkodtam, hogy el kell adni, mert én ezt nem tudom fenntartani, én ezt nem tudom rendbe tartani, ha ilyen állapotban maradok. És akkor utána ez 2006-ban volt még, és 2007-ben kezdtem el az Olympikot szedni, és attól fokozatosan javultam, a gerinc problémám megszűnt, nem ment vissza, biztos vagyok benne a gerinc, már azóta ugye még nem csináltattam röntgenképet, de föltételezem, hogy a környező izmokat megerősítette, és azok az izmok már tartják a gerincem, és teljesen megszűnt a mindenféle tünet ezzel kapcsolatban, ami volt. Fájdalmas lábzsibbadás, és szóval kínja. Úgyhogy ez megszűnt, és ezen kívül a koleszterinem magasabb volt, a májfunkciómban voltak problémák, és vérnyomásom is kissé emelkedett, és tulajdonképpen az Olympik szedése előtt én megcsináltattam a körzeti orvosommal, vagy házi orvosommal egy nagy labort, hogy nézzük meg, hogy mi van belül. És amikor elkezdtem az Olympiket szedni, utána egy évre rá újból megcsináltuk, és csodálatos javulások látszottak a vérképemen. Úgyhogy ekkor megnyugodtam, hogy igenis, hogy van értelme, és jó, hogy ezt teszem, és azóta a közérzetem, a kedélyem és minden sokkal jobb. Mimi mama mindig is nyitott volt a táplálékkiegészítők felé, az őssejt kapszula azonnal levette a lábáról. Azonnal azt mondtam, hogy ez nekem kell, mert én valóban az újdonságokra és nyitott vagyok az ilyen dolgokra. És úgy éreztem, hogy elolvastam róla a tájékoztatókat, és úgy éreztem, hogy igenis ez nekem kell, és ez rajtam fog segíteni, ahogy segített is. És erőnlétem sokkal nagyobb.
a teherbírásom. Tehát szóval én magam csodálkozom el sokszor, hogy mi mindent tudok végigcsinálni, amit azelőtt nem tudtam, és hát meg voltam ijedve, vagy nem is fogok tudni, mert már megöregedtem. Ezeket a változásokat nyilván nem csak az ember saját maga veszi észre, hanem a környezete is, ugye? Hát igen, mert akikkel találkozom, és régebben találkoztam, akkor azt mondják, hogy hát milyen fiatal vagyok. Hát mondom, én nem lettem fiatalabb, de valóban a bőröm állapota is jobb lett, és én azt hiszem, hogy a mosoly, a derű az fiatalít, és ez él bennem, és ezt mind az Olimpiknek köszönhetem, hogy ilyen kedélyem is van tulajdonképpen, mert jól érzem magam. Minden reggel így kezdődik, ez már szokássá vált. Gyümölcsnektárt szoktam csinálni, és akkor abból kanalazgatok be a poharakba. Csak ilyen. Egy üzenetet Margitka is megfogalmazott az önök számára. Én azt tudnám így üzenni azoknak, akiknek az egészsége már megromlott, hogy bízzanak benne, hogy igenis fölfrissülnek az ember szervei, és ezáltal a szervezetük megjavul. Tehát a betegségeket is ki tudják korrigálni, tehát korrigálni tudják a betegségeiket, és hát akik meg nem betegek, megelőzésként föltétlen nagyon-nagyon tudom javasolni, mert az embernek az egészsége az a legdrágább, és hiába ugye azzal érvelnek, hogy drágák ezek a készítmények minden, de az embernek az egészsége az a legdrágább, és azért kell áldozni. Hogy tervezed a következőkben? Mi az, ami mellett leteszed a voksodat? Melyik termék, vagy mely termékek? Hát én az Olimpik mellett mindenképpen, úgyhogy én ezt elhatároztam, hogy én ezt föltétlen fogyasztani fogom, mert érzem, hogy ez energiát ad nekem, és az életemnek a jobbulását hozta meg, és tartja meg az életemnek a jó minőségét. De aztán például ízületi gondjaim is voltak, megrándult vállam, és akkor a Nanogoldot elkezdtem fogyasztani, és gyönyörű szépen az is besegített. Igaz, hogy naponta úszni is járok, ami szintén mozgás, és ez szintén besegít ezeknek az ízületi problémáknak a korrigálásába, de nem kell orvosi beavatkozás. Egészség. Minél többet gondolunk rá, annál jelentősebb szerepet tölt be az életünkben. Ha féltjük, óvjuk, vigyázzuk, jó esélyünk van arra, hogy meg is tarthatjuk. Ha viszont már nem teljesen a miénk a saját egészségünk, a legmegfelelőbb eszközökkel kell megvívnunk a harcot. E film olyan jó tanácsokat, tapasztalatokat és üzeneteket hordoz, amelyek valódiak és amelyek igazi embereké, a sajátjuk, és most megosztották önökkel.